Sziasztok! Nincs is vonzóbb a ragyogóan gyönyörű fehér fogaknál, ehhez pedig elengedhetetlen időnként a fogfehérítés, pláne ilyenkor, amikor közeleg a Valentin nap, hiszen a legszebb mosolyunkat szeretnénk szerelmünknek mutatni, és nyakunkon az esküvői kiállítás is, vagyis megkezdődött az esküvői szezon, amikor a menyasszonyok már arra gondolnak, hogyan varázsolhatják tökéletessé a mosolyukat a legszebb napjukra. A Szegedi Korda Klinikán a fogfehérítés mestereitől kérdeztük meg, hogyan is működik ez a szolgáltatás, mi a csínya bínya és mikor is érdemes neki fogni, hogyha a nagy napunkra szeretnénk szép mosolyt. A dentál higiénikusok leginkább a szájüregi egészségnek a szűréseivel, a egészségnek a fenntartásával, prevencióval és esztétikai beavatkozásokkal foglalkoznak. Minden fogfehérítés egy konzultációs időponttal kezdődik. Ilyenkor megnézem, hogy a fogak és a lágyszöveteknek az állapota milyen egészségben van, és bármi van, ami a fogfehérítés előtt meg kell csinálni, hiszen csak egészségek fogazatnál és fogágyon tudunk végezni fogfehérítést. Ezután majdhogy nem minden esetben szükséges fogköszedés. Ez a fogágynak és a fogazatnak is jót tesz, illetve hogyha nincs leszedve, akkor nem tudunk fogfehérítést végrehajtani. És utána a következő alkalommal már a fogfehérítés következik. Hogyha nagy napra szeretnénk fogfehérítést, akkor én mindenképp azt javaslom, hogy legalább 2 héttel az esküvő előtt legyen meg a fogfehérítés, hiszen fogfehérítés után be kell tartani egy úgynevezett fehér diétát, ami abból áll, hogy elszíneződő és okozó ételeket, italokat nem lehet fogyasztani, így sokkal tartósabb lesz a fogfehérítés is. Azért tartom fontosnak, elsősorban, mert önbizalmat ad, és szeretem, hogyha szép fehérek a fogaim. Így, hogy közeleg a tavasz, és süt a nap, mindenki látja a mosolyomat, úgyhogy ezért tartottam fontosnak. Elsősorban végeztünk egy fogkeltávolítást, ami nem járt semmi a fájdalommal, és most pedig elvégezzük a fogfehérítést. Maga a fogfehérítés már egy alkalom után látszódik, amennyiben rendelői fogfehérítésről beszélünk. Hogyha karban van tartva a fogazat, akkor 2-3 évig tartós lehet, de ebben az esetben ugyanúgy a fehér diétát tartani kell, dohányzást, kávézást mellőzni, szépen folyamatos szűrővizsgálatokra járni és a prevenciós beavatkozásokat elvégezni, akkor 2-3 évig bőven kitart a fogfehérítés. Nincs korhoz kötött különbség, viszont mindenkinek máshogy fehéredik a foga. Például a sárgásabb árnyalatokat könnyebben tudjuk fehéríteni, amíg a szürkésebb árnyalatokat nehezebben. A fogfehérítés nem fájdalmas, minimális érzékenységet okozhat, de ez egy-két napon belül elmúlik. És akkor ugye itt a Valentin nap, a szerelmesek napja, és ha jól tudom, akkor egy tuti kedvezménnyel, illetve szolgáltatással készültök a ifjú szerelmes pároknak is, vagy nem ifjú pároknak is. Igen, a Valentin nap alkalmából most van nálunk egy olyan kedvezmény, hogyha párban érkeznek a szerelmesek, akkor a második fogfehérítésből vagy fogköszedésből tudunk 50%-ot adni.